Címvédőként vágott neki a szezonnak a nyíregyházi junior csapat, igaz, a tavalyi gárdából néhányan úgymond kiöregedtek. A minimális cél a 8-as döntőbe jutás volt, és ezt az alapszakaszban elért eredményével gyakorlatilag abszolválta is a Bockó Ádám által irányított együttes. A felsőházi rájátszás végül az 5. helyen zárták Mokánszkijék, egy győzelemmel elmaradva az Éllovas oda-vissza vert Debrecentől. A felnőtt csapat szakmai igazgatója Sitko Ernő szerint a jó szereplés többek között annak is köszönhető, hogy a fiatalok közül jó néhányan rendszeresen pályára lépnek a felnőtt csapatban is. Nem olyan megszokott ez a magyar kosárlabdázásban, vagy az előző évek magyar kosárlabdázásában nem volt annyira megszokott, hogy a 17-18 éves játékosok szerepet kapnak a felnőtt csapatok küzdelmeiben, hogy a versenykirálást is úgy készült el a 2017-18-as szezonra, hogy az U18-as döntő és a B csoport rájátszásának a küzdelmei ugyanarra a hétvégére esnek, tehát egy picit variálni is kell majd az MKOS versenybizottságának ezen, hiszen nem megoldható az, hogy a gyerekek két ütközetben legyenek ott, illetve természetesen azok a csapatok, akik bejutottak mindkét versenysorozatban a legjobbak közé, azoktól nem várható el, hogy valamelyiket feladják, és ne a legerősebb csapatukkal tudjanak kiállni. Tehát ezzel csak annyit szeretnék kifejezni, hogy ez egy nem megszokott dolog a magyar kosárlabdázásban, és nagyon örülök neki, hogy elindultunk annak irányába, hogy a legfiatalabbak is lehetőséget kapjanak a felnőtt csapatokban, mert ha a nemzetközi mezőnyben szétnézünk, akkor egy 18-19 éves játékostól már nem meglepő, hogyha ott van a legjobbak között. A nyíregyházi csapat hazai pályán veretlen ebben a szezonban. A címvédéshez adott a recept, Nyíregyházán kell megrendezni a 8-as döntőt. Nagyon szeretnénk megrendezni ezt az U18-as döntőt, hiszen mi is látjuk, hogy a csapat hazai pályán veretlen, és jó lenne, hogyha hazai környezetben, hazai közönség előtt szerepelhetnének a srácok a legfontosabb mérkőzéseken is. Ennek sajnos problémája az, hogy az aréna nem szabad ebben az időszakban. Talán a vasárnap szombat lenne az, amikor ide tudnánk hozni a küzdelmeket, a csütörtök pénteki napra viszont meg kell találnunk egy termet, ahol az MKOS hozzájárul ahhoz, hogy rendezhetjük azokat a mérkőzéseket. Ez napokban el fog dőlni, és utána meglátjuk, hogy rendezhetjük-e az U18-as döntőt, vagy sem. Van egy másik problémánk is, megfelelő szálláshelyeket kell találni, és ez a döntő április utolsó hétvégéje, amikor a május 1-i hosszú hétvége megkezdődik, és ebben az időszakban a Nyíregyházán lévő szállodák már eléggé telítettek, de megpróbáljuk megkeresni azt a lehetőséget, ahol elszállásolhatók az ideérkező csapatok. A nyíregyházi sportcentrum mellett a Debrecen, a Szombathely, az Albafehérvár, a Vasas és a Budapesti Honvéd jutott a döntőbe, további két helyről az osztályozók döntenek.